köszöntöm Önöket. Akinek a 70-es, 80-as években valamilyen szexuális problémája volt, és ezt senkivel nem merte megbeszélni, az fogott egy tollat és levelet írt Lux Elvirának a televízióba. Ő volt az, aki az akkori fiatalokkal, a korszakra nem túl jellemző nyíltsággal beszélte meg, osztotta meg tapasztalatait és tudását az érzelmek terén és a szexualitás terén. Aztán néhány évvel ezelőtt feltűnt egy doktornő, aki kicsit kimondatlanul is átvette az ő stafétabotját. Rusz Edita, ma esti vendégem, kezi csokolom. Jó estét kívánok! Nem volt ez egy tudatos hatalomátvétel. Tetszik emlékezni arra, amikor egyszer már csak benne volt a közepében? Hát igen, először úgy kezdődött, hogy egyetemre jártam, és jártam a Lux Elvira speciális kollégiumára. És nagyon megtetszett a tanárnő, megtetszett a szaktantárgya, és oda mentem hozzá, és azt mondtam, hogy tanárnő, szüksége van egy segédmunkásra? És mondta, hogy igen, mikor tudsz jönni? Mondtam, holnap. És akkor elkezdtem dolgozni az ő szárnyai alatt, amikor még az elméleti tudást szereztem meg az egyetemen, és abból az anyagból később tudományt csináltunk, illetve tudományt csináltam, és elkezdtem ezzel a témával foglalkozni a gyakorlatban is. De akkor még nem lehetett tudni, hogy a mester és tanítványa közül a tanítvány egyszer majd mesterré válik maga is, gondolom, ugye? Akkor még nem tudtuk. Na de ne itt kezdjük akkor, hanem mikor fogalmazódik meg valakiben, hogy érdekli őt a pszichológia, sőt, a szexuálpszichológia? Hát egy kicsit görbeúton jutottam el a pszichológia tudományához, mert érettségi után elmentem óvónőnek, miután a családban az édesanyám óvónőként dolgozott, és megtetszett az ő hivatása, mert hogy szerette és élvezettel csinálta, és elvégeztem Szarvason az óvónőképzőt, a felsőfokú óvónőképzőt, és ott is nagyon megszerettem, és szerettem a pszichológiát, és úgy gondoltam, hogy ez a tudomány talán még többet tud segíteni az embereknek, és akkor, amikor lehetőségem nyílt rá, tehát úgy éreztem, hogy nem találok már annyi tökéletes élményt, mint amit szerettem volna másokból, nyilván nem a gyerekek miatt, akkor azt gondoltam, hogy próbáljuk meg. Ez közben fogalmazódott meg, vagy már azért ez az szerintem az bennem is? volt, ez bennem volt azért valamennyire, és úgy gondoltam, hogy meg kell próbálni. Jelentkeztem, fölvettek, és első pillanattól kezdve azt hiszem, hogy meg volt határozva az az út, amelyre ráléptem, mert így végül is a szexológiai témakör volt az, ami igazából első pillanattól kezdve nagyon-nagyon keményen megfogta a fantáziámat és az érdeklődésemet, és úgy gondolom azóta is, hogy a világ legcsodálatosabb hivatása az enyém, és mai nap is bármikor boldog vagyok, amikor ezt csinálhatom, akár betegek relációjában, akár előadás formájában, akár cikkírás, akár bármilyen. De nyilván feltette magának azért a kérdés, hogy a pszichológián belül miért pont a szexuálpszichológia? Talán az akkori tanára, mint ahogy említette, pont Lux Elvira volt, akivel kezdtünk. Hát igen, egyrészt azért, mert az ő személyisége és az ő terápiás módszere, amit annak idején a Speckolon ismertetett velünk, másrészt pedig az, hogy úgy gondoltam, hogy a legcsodálatosabb dolog, hogyha két ember boldogan, harmonikusan él, és ebben nagyon nagy szerepe van a szexuális harmóniának. És azt gondoltam, hogy ez a terület az, amit talán legkönnyebben és legszebben és legeredményesebben lehet orvosolni, megoldani, és ahogy a jelenben is élek és látom, tényleg tudom, hogy az emberek, amikor megjelennek tanácsot, segítséget kérni, akkor bizony nagyon-nagyon összetörtek lelkileg és harmónia tekintetében, és amikor elbúcsúzunk tőle, akkor boldogan és sugárzóan köszönik meg, hogy boldogságot kaptak a terápia végén. Ez a fajta harmónia és ez a fajta irányultság, tehát hogy harmóniát megtalálni a szexualitásban és az érzelmek terén is, ez jellemző volt az ön életére? Tehát valahogy mindig jól alakultak a dolgok, mindig szépen alakultak a dolgok? Én azt gondolom, hogy valami oknál fogva tényleg mondhatom, hogy a jóisten vagy a sors elkényeztetett, mert nagyon harmonikus, szép családi környezetben nevelkedtem. Jó tanuló voltam, központi helyet foglaltam el általában a közösségben, tehát programokban vagy bulikban is nagyon lelkesen kivettem részem. Természetesen azok a bulik még nem olyanok voltak, mint manapság hall az ember különböző bulikat. Akkoriban, amikorunkban házi bulikra jártunk, ahol híres Beatles, Fats Domino, Chubby Checker számokra táncoltuk a rock and rollt, és élveztük azokat a
kellemes, udvarlós helyzeteket, amelyeket megéltünk. Ön kihívónak számított akkoriban? Nem, de mondjuk olyan nő voltam, vagy olyan lány voltam, aki jól táncol, aki jól tud beszélgetni, akivel szívesen jelentek meg a fiúk, és sok udvarlón volt, de ezek az udvarlók inkább úgy voltak, hogy táncpartnerként szerepeltek, vagy elmentünk ide-oda programot csinálni, de ezek természetesen olyan szinten mentek, hogy esetleg egy csók csattant el, de nem több annál. Tehát férjével elég korán találkozott, ugye? Férjemmel igen, 33 éve vagyunk együtt, ami azért egy komoly életszakasza volt az életünknek, és azt mondhatom, hogy ez is egy nagyon-nagyon szép pillanatban történt, és azóta is remélem, hogy még mindig arra gondolunk mind a ketten, én legalábbis biztos, hogy arra, hogy ezt még mindig meg kell hatványozni, ezt az együttélést, mert ez eddig nagyon jól bevált. Amikor jöttek az első önálló páciensek, akkor mik voltak az akkori legfontosabb problémák? A legfontosabb problémák azok voltak, hogy nem igazából tudták megfelelőképpen kezelni, ezt most idézőjelben mondtam természetesen, a lelki okokból eredő szexuális zavarokat, amiről ugye nyilván nőknél, férfiaknál egyaránt elég széles skála van. Ha most egy pár szóban erre kitérhetek, akkor nyilvánvaló a férfiaknál a merevedési gondok, a korai magömlés, vagy egyszerűen olyasmik, amelyek a partnerkapcsolat következtében, vagy annak függvényében nem tudtak tökéletesen megvalósulni. A nőknél pedig a leggyakoribb probléma nem olyan módon, nem úgy, és nem oda lokalizálva történik az orgazmus élmény, mint amit szeretnének. Akkor még erről nem beszéltünk olyan nyíltan, nem vállaltuk talán föl. Az utóbbi időben történt ez az óriási kitárulkozás. Hogyan lehetett ezt akkor kezelni a maga zárkózott módján? Hát ha másra nem gondolunk, csak arra, hogy nagymamáink ugye le se vetköztek, vagy mit tudom én, kicsit beengedték, vagy elhúzták a bugyit, és akkor beengedték oda a férjüknek a bizonyos testrészét, és hogy nagyon-nagyon zavarban voltak, és nem igazán tudtak erről beszélni. A szülők otthon egyáltalán nem beszéltek a gyerekekkel. És akkor jött egy forradalom a 80-as években, ami azt jelentette, hogy tessék szíves a szexszel foglalkozni. Fontos része életünknek, és igenis fontos az, hogy beszéljünk arról, hogy a nőnek nem eltűrnie, vagy túl kell élnie egy szexuális együttlétet, hanem tessék örömet találni benne. És kezdtek a nők fölfigyelni arra, hogy igen, hát miért nem tudom én ezt megélni? Miért van nekem hiányérzetem? Hát amit eddig megéltem, az mi volt? Hát én azt hittem, hogy ez a boldogság. Hát nem volt a boldogság, csak ugye az izgalmi állapotot megélte, és oké, rendben, megtörtént a szerelmi történetben az, amire azt gondolták a nők, hogy ez az igazán csodálatos, és akkor elkezdtek figyelni magukra. Elkezdtek beszélgetni róla. Elkezdtek föltérképezni szakembereket, és elindult egy folyamat, hogy igenis ez egy olyan probléma, amivel igen, szembe kell nézni, szembe kell fordulni, orvosolni kell, mert ettől szebb, ragyogóbb és napfényesebb lesz a napunk és az életünk. Ön ugyanúgy átment ezeken a korszakokon? A saját életére vetítve? Tehát amikor még zárkózottabb volt, amikor aztán kinyílt, amikor aztán mert beszélni róla? Igen, én mindig azt mondom, és ez lehet, hogy egy idő után unalmas lesz, hogy én abszolút szerencsés voltam, mert nekem az első partnerem, aki 11 évvel volt nálam idősebb, ő egy tornatanár volt, és nagyon jó kezekben indult el az én szerelmi életem. Mai napig is hálás vagyok neki, sőt, adtam neki egy dedikált könyvemet, hogy végül is emlékezzen ő is arra, hogy milyen jót tett egy akkori 19 éves lánnyal. És ez nagyon jól indult el, nagyon szépen bontakozott ki egy szerelmi kapcsolat, és valahogy ez meghatározó volt, mint ahogy minden ember számára meghatározó lehet az első szerelmi élet, és ugye ez beindult, és akkor utána egy-két állomáson keresztül jutottam el a férjemhez 26 éves koromban. És vele az abszolút nyíltságra alapult már rögtön kezdettől fogva a szexualitás? Nem, hát ez egy ilyen lelki egymásra hangolódás volt, és én azzal fogtam meg a férjemet, hogy nem mentem el vele rögtön.
olyan helyre, amit nyilván minden férfi szorgalmaz, hogy hát felnőttek vagyunk, akkor gyerünk, menjünk el egy szép kis holdfényes éjszaka után egy kellemes kis szobácskába, és ott éljük át a szerelmi életünket, és én azt mondtam neki, hogy megígértem neki, és mondtam, hogy jó, rendben van, és akkor amikor már elindultunk, mondtam, hogy ne haragudj nekem, most ez nem igazából lesz oké. Úgyhogy elhajtottam a lehetőséget, és az egy pillanatra megfogtam, hogy hoppá, hát akkor ez a nő, ez biztos, hogy egy kicsit többet érhet, mint annál, hogy most akkor vestigulázunk egy vonalat, hogy megtörtént az aktus. Azt akartam mondani, hogy szerelmi aktus, de hát az még biztos, hogy nem lett volna szerelmi aktus. És akkor így, ahogy kialakult ez a kapcsolat, úgy egyre jobban megszerettük egymást. És szexuálpszichológusként tudta a felgyülemlett tapasztalatot és tudást a saját életében is alkalmazni, felhasználni, kamatoztatni? Én olyan szempontból nézem azért a világot sokszor, hogy most lehet, hogy fura, amit mondok, hogy mi nekünk valami hatalmas nagy lehetőség van a kezünkben, mármint a nőknek, mert mi tudjuk irányítani finoman, kedvesen, non-direktív módon a teremtés koronáit, és ennél nagyobb hatalom a világon nincsen. És ez önnél otthon is így működik? Ennél szerintem, és minden jó családban szerintem, ahol szépen élnek, ez ott van valahol a háttérben. És a férfi szerepe akkor mi ebben a dologban? A férfi Vagy az ön aktív férje szerepe? szerep, az aktív szerep, ő lépi meg a dolgokat, ő segít bizonyos dolgokban, ő az irányító, ő az aktív, de hogyha a nő okosan tudja és okosan akarja megőrizni az életben a harmóniát és a szépséget, akkor neki megvannak hozzá a megfelelő eszközei, és hogyha ügyesen szépen teszi a dolgát, akkor a férfi számára ő mindig azért valamiféle olyan szerepet és olyan személyiséget és megjelenési formát ad, ami hosszú távra a férfit is boldoggá teszi. Egyszer nagyon érdekes dolgokat tetszett mesélni a megcsalásról, a megcsalásnak a, nem tudom, biokémiájáról, hogyha szabad ezt így mondani, hogy ugye hogy éli meg a nő és a férfi. Egy picikét én azt olvastam akkor ki belőle, hogy egy férfi számára valahol megengedhető és valahol belefér. Bocsánatos bűn. Egy bocsánatos bűn. Igen. Ez azt jelenti, hogy mondjuk adott esetben ön is megbocsátott volna, vagy ön is megbocsátott? Biztos. Hát én biztos, sőt, volt egy édes sztori, ezt azt hiszem elmesélhettem, mert ugye erről beszélünk, hogy milyen dolgokon ment át az ember élete során, hogy volt egy barátnőnk, aki kiállításokat szervezett a férjemnek, aki képzőművész és ezzel foglalkozik, és azt mondta az egyik lány, hogy menjünk el hozzá látogatóba. Mondtam, hogy jó, elmegyünk, de közben mégsem mentem el, mert én általában korai fekvő vagyok, meg nem is volt kedvem elmenni ahhoz a hölgyhöz. És mondta a férjem, hogy hát akkor neki muszáj elmenni, mert meg van beszélve a randevú. Hát menjen nyugodtan. Hát igen, azt mondja, csak az a ciki, hogy esetleg meg kell b***ni. Hát mondom, lesz neki egy jó éjszakája, és akkor most mi fog ebből történni? És akkor tényleg semmiféle ilyen kárörvendő érzés nem volt bennem, csak jött haza a férjem, és mondtam, hogy na mi újság, mesélj. És mondta, hogy hát nem jött össze. Hát mondom, te is azért egy világi pofa vagy, hogy megkapod rá a fölhatalmazást, hogy nyugodtan egy kicsit elkalandozhatsz, és nem voltál rá képes. Hát ez most őszintén tetszik mondani, hogy ön így elengedte a férjét? Isten bizony, ez így történt, és nem tudott a férjem félrelépni. De mi indította önt erre, hogy ez? Hát nem mit tudom én mondom, most elmegy, és most nehogy véletlenül ott csapdába kerüljön, és ott hezitálni kelljen, hogy mi van, vagy arra gondoljon, hogy Jézusom, az Edith majd mit fog nekem mondani. És mondta, hogy hát nem jött össze a dolog, mert végül is nem akarta. Vagy elment egy barátnőmmel, mit tudom. De azért ennek örült, bocsánat, azért ennek örült, hogy nem jött össze. Hát vagy jól esett, de Isten bizony, hogyha azt mondta volna, hogy hát sajnos be kell vallanom a bűnömet, hogy elcsábultam, mert nem lehetett mit tenni, akkor azt mondtam, hogy föl vagy mentve, föl vagy oldozva. Nem csal meg, hát ezzel nem csalt volna meg engem. Csinálj egy jó éjszakát magának, és akkor hazajön, és akkor szépen megy minden a saját útja módján. És miért is lehet fölmenteni? Hát azért lehet fölmenteni, mert nem a lelkemet csalja meg. Tehát, hogyha mondjuk eltölt egy kellemes fél órát egy valaki hölgyel, aki, mit tudom én, fölkínálja magát, vagy elcsábítja, vagy szeretne vele szerelmeskedni, akkor belemegy, mert ugye a férfiakat azért viszi a vágya, de nem a lelkemet csalja meg. Tehát nem azt csinálja, hogy átver, megaláz, átjátsza az én bizalmamat, vagy bármi, mert azt mondjuk, hogy jó, bocsánatos bűn, föl tudlak menteni. De azt nyilván tetszik tudni nálam sokkal jobban, hogy azért a nők többsége és igen nagy százaléka nem így gondolkozik. Ezzel elrontják a nők?
Hát igen, mert hogyha mondjuk a férfi egy ilyen bűnt beval töredelmesen, vagy kiderül, akkor mondjuk általában az a nők reakciója, hogy akkor elkezdődik a balhé. Hogy miért tetted, és megaláztál, és megbántottál, és pont azzal a repett sarkúval, azzal a rondával, aki sok klasszissal csúnyább, mint én vagyok, és hogy tehettél ilyet, és minden, kell ugye magyarázkodni, ennek nincs vége. Mindenki megpróbálja az igazát bebizonyítani, hogy a férfi, hogy miért tette esetleg, a nő, hogy miért nem szabad ilyet tenni, és ennek sajnos sokszor az van az előzményeként felróva, hogy a nő nem megfelelően tudja a férfinak a vágyait, az aktivitását elfogadni, és mondja is, hogy persze menjél máshova, nekem erre nincs szükségem, és hogyha tényleg a férfi sokszor meglépi, akkor utána pedig leveszi a nő a fejét, és akkor ebből kialakul egy ilyen nagyon-nagyon intenzív, nagyon-nagyon kellemetlen, állandó balhé sorozat, amit soha nem lehet feldolgozni, és ez nem jó, hogy így történik. Hogyha egy visszatekint az elmúlt néhány évre, ahol ugye azért nagyon sok változás történt, főleg az ön karrierjében, akkor hogyan tekint, mit tekint a legnagyobb sikernek ez idő alatt? A fiamat. Aki már nem éppen fiatal koromban született, de annál nagyobb ajándék volt. Tehát ő mondjuk 36 éves volt, amikor szültem az Ákost, és tényleg egy nagy élmény és egy nagy boldogság. Szakmailag pedig minden, ami egy párterápiában, egy egyéni terápiában eredményként élhető meg, az mind csodálatos dolog. Egy szexuálpszichológus le tud úgy zárni egy ügyet, hogy ne ezt megoldottuk? Nagyon sok esetben az van, hogy nem csak, hogy elszürkül a kapcsolat vagy a házasság, hanem túl felnőtté válik a kapcsolat, a szerelmi élet. Tehát nincsen előjáték, nincsenek gesztusok, nincsenek figyelmességek, nem csókolódik a pár, hanem ad a levegőbe egy puszit. Tehát ilyen kicsit olyan manírossá válik a viselkedés. Tehát nem olyan, hogy figyelek rád, nem olyan, hogy kedves vagyok veled, nem olyan, hogy hozzád érek, akkor az már egy boldogsággal tölt el. Kiiktatódik maga a szexus. Tehát az, hogy a nőt nézem a feleségemben, vagy a férfit nézem a férjemben. És akkor szépen elkezdünk fölépíteni egy új szerelmi történetet, amiben bejönnek a gesztusok, a figyelmességek, a bókok, a kedves kis gesztusértékű levélkék, SMS-ek, ami nem csak arról szól, hogy édes vagy, drága vagy, te vagy a napfényem, hanem egy kicsit a szex is legyen benne. De rengeteg szereplés, elsősorban média szereplés, ez nem vette el az energiáját a gyógyítás elől? Én azt gondolom, hogy a mi szakmánk, vagy a hivatásunk az olyan, hogy mi nagyon-nagyon-nagyon sokat tanultunk annak idején. Tehát nem volt elég megszerezni a diplomát, különböző szakvizsgákat kellett végigcsinálni, több éves tanfolyamokat. Még mondtam is a férjemnek egyszer viccesen, hogy még egyszer tankönyvet veszek a kezemben, akkor a betonon fogom szétverni a fejemet. Szóval nagyon sokat kellett tanulni, és én úgy gondolom, hogy beértek ezek a nagyon-nagyon kemény tanulási folyamatok, és az, hogy néha az ember elmondhatja a televízión, a rádión, a különböző újságokon keresztül a mondani valóját, és abból 3-4 gondolat, vagy akár csak egy fél megmarad az emberek fejében, vagy azt mondják, hogy igen, ez biztos, hogy fontos, és tényleg erre oda kell figyelni, akkor már az egy nagyon-nagyon nagy győzelem. Természetes dolog, hogy ez egy nagy kihívás, ugye, mert azt gondolják, hogy Russell itt sokat szerepel, akkor ő biztos, hogy nagyon híres és nagyon jó. De én azt gondolom, hogy a sok-sok munka és a hitelessége az embernek, hogy eljönnek a paciensek, és nem azért vállalok föl szerepléseket, mert van bennem egy hatalmas nagy exhibicionizmus, jó, egy kicsi van természetesen, de el tudjuk mondani, és oda tudnak figyelni, és azt gondolják, hogy amit ez a nő mond, lehet, hogy igaz. Még ha nem is rögtön mozdulnak rá, akkor biztos az van, hogy elkezd gondolkozni. Hogy tényleg a múltkor, minthogyha egy kicsit durvábban szóltam volna a férjemről, amikor késve jött haza. Tehát egy kicsit elkezdenek ezzel foglalkozni, odafigyelnek, ezt a nőt már láttam, most vajon miről beszél. Fárasztó természetesen minden, mert a munka fárasztó lehet, de én azt gondolom, hogy az én munkám az annál szebb, minél több ember
tud odafordulni, és kérdéseket föltenni annak érdekében, hogy mit tehet és hogy teheti, és hogyha ezt az ember lelkesen teszi, mert úgy gondolja, hogy ez fontos, mert én is úgy élem meg, akkor el tudja mondani, és szerintem ezért nagyon-nagyon hálás vagyok annak, hogy van rá mód és lehetőség, hogy szerepelhetek a különböző fórumokon. Erre mit mond a férje egyébként? A férjem büszke rám. És támogatja mindenben. És abszolút támogat. Önt egyébként megkeresik a családtagok is, rokonok is, barátok is a saját problémájukkal, vagy ők nem mernek kitárulkozni, hiszen egy teljesen más kapcsolat fűzi őket önhöz? Mi azt tanultuk annak idején a szakmában, amikor még ugye a klinikusi szakpszichológiai képzésen részt vettünk, hogy nagyon veszélyes és nem szabad. De én úgy tapasztaltam, hogy nem ront a helyzeten, hát jó, természetesen családtagot nem. Természetes dolog, hogy a gyerekemmel anyaként beszélgetek, és nem szakemberként. Mondjuk ez nehéz lehet. Volt egy édes történet, egyszer a férjem és a fiam összekapott, és akkor összebalhéztak, elkezdtek vitázni, és az Ákos, a fiam vérig sértetten elvonult. Rám nézett a férjem, és azt mondta, na most mit csináljak? Hát mondtam, old meg. De te vagy a pszichológus. Mondtam, tévedés. Itthon, veletek, én feleség vagyok, édesanyja, de nem vagyok szakember. Tehát visszatérve arra, hogy megkeresnek-e, ha a családtagok nem is, de elmondják a problémát, mint egy barátnak, de vannak barátnőim, akik szívesen jönnek el, és azt mondják, hogy Edith, most terápiára jöttem. És akkor kész, akkor nincs beszélgetés, akkor nincs kommunikáció másról, akkor a problémáról. Muszáj vagyok, mert hogyha engem tisztel meg azzal, hogy elmondja a problémáját, akkor megbeszéljük, hogy mit lehet tenni, hogyan lehet ezen segíteni, és azt gondolom, hogy ettől egyikünknek sem lesz semmiféle károsodása. Az ön jelenlegi szerelmi, szexuális élete az olyan, mint amilyennek ön azt korábban elképzelte, vagy amilyennek a szakkönyvek és a tapasztalatok mostanában mondják és mutatják? Hát mondjuk nem biztos, hogy a szakkönyvek ezt mondják. Én amit megélek, az szerintem inkább olyan szinten működtethető, hogy amit kettőnk számára úgy gondoljuk, hogy tökéletes és jó, azt megéljük és úgy éljük meg, ahogy mind a kettőnk számára az tökéletes és szép. A szakkönyvek azért nem biztos, hogy mindig azt mondják, amit az ember úgy igazából szeretne élni, mert sokszor olyat sugallnak, amit napjainkban is elég sokszor tapasztalunk, hogy nem biztos, hogy párkapcsolatban és házasságban kell élni, és én azt gondolom, hogy minden szexuális problémával foglalkozó szakember az egy kicsit konzervatív, tehát inkább mi abba az irányba próbáljuk az embereket meggyőzni, hogy a kapcsolatban éljék meg a harmóniát és a tökéletességet, és nem mindenféle tárgyi eszközöket próbáljanak felhasználni ahhoz, hogy boldogabbak legyenek a szexuális együttlétben. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm. Önöknek pedig jó éjszakát kívánok.